Szevasztok, ez itt újra a Two Spirit, és most a Broforce fogjuk folytatni, jöhet is a második pálya, és hát akkor csapassuk is neki. Na, megyek a kettes. Király. Jön a hármas, jöjjön a kettes. Szállj már le! Szállj már le! Jó, nyugi van a butyiban. Hát, toljuk. Kicsit sötét vagy, nem? Nem. Én vagyok a verekedős csávókám. Én vagyok az a... Ujjá, milyen kemény becsi. Menj. Ujjá, midja. Én vagyok Mr. Tojó. Vagy Mrs. Tojó. Ja! Rohagy meg. És konkrétan, hogy rohagy meg. Nem hiszem el. Ez kilövöm alatta, vigyázz! Jó, vigyázzam. Elszoktad meg. Mert mindjárt megmentelek. Már halljál meg. Nem halok. Ahogy is jön. Meg. Direkt akarom beleugorják. Vigyázz, lőnek. Bomba, bomba. Vigyázz. De megfaszok. Ja. Hát igen. Most lejámpolok és megfogom. Ja, így. Ennyi. Jó, most már jók vagyunk. De nem már! Nem csinálsz már szét az egész pályán! De hol vagy? Megöltél, te rohadt csicska! Jó van, na! Szétcsúszod az egész pályán! Most kapj egy ilyen fost! Én voltam a Terminátor, és kapj egy ilyen szart! Megrelkom az egész pályán, de jó. Úgyhogy arra kell menni? Tudom! Aha. Ez jól van, hogy Isten. Mire kell menni? Hova kell menni? Tovább? Úri! Igen, tovább kell menni. Ez van egy rakott pályára. Át kell ugorni. Azt láttad? Várj már meg! Mi volt az ember? Érkezett. Azt tudom, hogy meghaltam. Checkpoint. Azt... Jó. Jó, én ilyen ninja vagyok. Jó lesz. Én vigyáznék azért. Aha, meg a maci, hogy egyedül vagyok. Ez a hard, igen. Ez a hard. Beszarok. Ez mekkora volt. Úgy végigramboztam a pályán, mielőtt a fos kijött a seggemből. Úgy. Fos. Ja, ez I'm sorry. I'm sorry. Én vagyok a punci csapkodó. De jó voltál. Jó. Hát jó, szevasz. Ott vagyok lent. Jó, hát így rakhatod. Vigyázz meg! Vigyázz meg! Ez mekkora volt. Váltottam. És te vagy? Ez nem igaz. Te rá lesz vágva. Ja, bocs, lefagytam. Ez mi más? Nem, hol vagyok? Nem tudom, de valaki itt veri. Beszart a játék. Bekressel. Jövök innen. Szerintem. Mi a szar? Meghaltam. Mencs meg, ott vagyok. Mencs meg a Predatorra. Én vagyok Arnold Schwarzenegger. Én vagyok egy pőcs. Conan a barbár vagyok. Conan a bal. Arnold Schwarzenegger. Hagyjál. Így kell. Ezt így kell. Ennyi. Meghaltam. Na, megint. Ott vagyok. Nem is sokas már. Na, egyszerűsítettem. Hogy menj rá? Bugorjátok. Menj oda. Hogy kéne? Most én megyek oda. Jaj, én vagyok MacGyver! Ügyeg! MacGyver vagyok, vágod. Már tudom. Most berobban a csirkém. És lett 10. Hogy
Mi? Hallod? Vagyunk. Itt a vége a pályának. Ketten! Halliget! Csak már bele! Ez az. 2 percet szartunk ezzel a fossal. 3, 2, 1! Meghalok! Már ninja! Meghaltál? Én már reménykedtem. Azt láttad, mi volt? Meghaltam egyébként, azt láttad? Ez meg a túsz. Én vagyok kisdobáló szakállas, hajas, szamuráj, tökös, dunás. Isten fassa. Isten! Ő értem? Szedd szét ezt a köcsöt! Mit csinálsz? Pima! Rest in peace. Jó, nagyon jó. Ne vedd fel a túszt. Már most én fölveszem, mert én meghaltam. Jó? Ez így félig. Nem már, biztos tojópinával vagyok. Már megiszélem tojópinával. Ne! Jó, azt hiszem már. Mi az? Igen. Még van tovább. Ott egy checkpoint. Várj már meg! Arra rohadt életbe! De várj már meg! Megvárok! Le kéne gugoljak. Double kill! Imádom ezt a karaktert. Nehogy, nem veszek fel. Jaj, ez semmi. Helikopter. Ez. Lehet, hogy fogunk vele kicsit szarni, de... Itt a kis boss. Lásd, volt checkpoint, és tölt neki. Én letoljom ezzel a tojókával, jó? Pedig azokat ott tölt meg. Letoljom tojókával. Meghaltam. Nem, tojókával. Szia vagyok. Te vagyok! Mi ez? Szedd ki! Szedd már ki! Kell mennem, tényleg. Jó. Oké, gyere! Meghaltam, mert nem is volt ő. Nézd a boss repül. Azt mondja, hogy jönnek sok ilyen izék. Tudod, ilyen... Mi az? Repülős. Egydernyős szardarabok, tudod. Meghaltam. Ott ők hát. Na és menjünk vissza az ilyen szardarabok. Igen. Mi vagy? Most meg fog halni ide lent. Miért be úgy? Ilyen nincsen ember. Nekem mi magán átadja a korsal. De miért jönnek ezek a szardarabok is így? Azt nem hiszem. Nem. Bombics! Most megy az MO-ér, ott van fenn, és elkapsz megint ilyen bombákat. Ott van balra fönt az MO. Pont oda. Menekülés, most megint meg tudod küldnem a 3. Bum! Ennyi, már csak egy is megvan. Boom, bitch! Ennyi. Kész. Első. Na, ennyi volt a Broforce második része. Ja. Ha tetszett, kérlek nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok fel a csatornára. És köszönjük szépen a megtekintést. Szevasztok! Szevasztok.